Egy különleges képpel szeretném kezdeni az előadást. Barabási Albert László most már világhírű hálózatkutató. Ő Amerikában él, és fiatal korában nem tudta eldönteni, vagy nehezen tudta eldönteni, hogy matematikus legyen, vagy képzőművész. Győzött a ráció, és matematikus lett, hálózatkutatással foglalkozik, ettől lett, ebben a témában lett világhírű, és ahogy telt az idő, egyre inkább tért nyert az ő képzőművészeti vénája, és különböző módon képeken ábrázolja azokat a hálózatokat, amelyeket felfedezett. Meg is jelent egy album, magyar nyelven is kapható, az ő hálózatairól, amiket így különbözőképpen ábrázolt, és ebből az albumból vettem ezt a képet a betegségek hálózatáról. A piros nyilat azt én raktam rá, az a kis halványzöld pötty, amire mutat, az a szklerózis multiplex. A pöttyöknek a nagysága a betegségek gyakoriságával arányos. Látjuk, hogy nem a legkisebb pötty a szklerózis multiplex, de nem is a legnagyobb. A halványzöld szín pedig a neurológiai megbetegedéseket mutatja. Nem egy csoportban, nem nagyon látszik ez a pötty, de ezen a csoporton kívül még láthatunk itt is neurológiai betegségeket, meg itt is. A pöttyök közötti vonalak pedig az egyes betegségek közötti kapcsolódást mutatja, ha úgy tetszik, a társbetegségeket. Ezért mutattam be ezt az ábrát. Miért is fontos a társbetegségekről beszélni? A szklerózis multiplex egy krónikus megbetegedés, az egész életen keresztül elkíséri a betegeket, de sajnos ez mellett más betegségük is lehet. Ha van egy másik betegségük, az hathat a szklerózis multiplexnek a lefolyására, illetve az SM betegnek az életkilátásaira. És hatása lehet a gyógyszeres kezelésre, akár a relapszusok alatt adott szteroidkezelésre, akár a hosszú távon alkalmazott betegségmódosító kezelésre. És az előadásomban folyton vissza fog térni, hogy ez a hatás, ez oda-vissza történik, mert a betegségmódosító kezelés is hat a társbetegségeknek a kialakulására. Tudjuk, hogy növekszik az átlag életkor. Úgy mondják, hogy egy középkori ember körülbelül 40 éves koráig élt. Nyilván ez egy átlagos adat. A mi korunkban már másfélszer, közel most már kétszerese az élettartam. És ez azzal jár, hogy romlik a sejteknek a megújulása, a reparációs mechanizmusok, több a környezeti hatás, tehát egyre nagyobb az esély arra, hogy valamilyen krónikus betegség kialakul az idősebb korban, és szerencsére az életkor növekedése az SM betegekre is érvényes, tehát az SM betegeknek is az életkor növekedésével krónikus betegsége alakulhat ki az SM mellett. Tehát az első csoportba tartoznak azok a társbetegségek, amik az életkor növekedésével függhetnek össze. De a fiatalabb életkorban is lehetnek társbetegségek. Vannak ugyanis olyan betegségek, amik gyakoribbak a szklerózis multiplexben, mint az átlag népességben. Honnan tudjuk ezt? Léteznek úgynevezett betegregiszterek. Vannak országok, ahol az SM betegekről is készül regiszter, a legrégebbi Európában dán és a svéd regiszter, de van most már európai regiszter, és a MANI törekszik arra, hogy készüljön magyar regiszter is. A regiszterekben szerepelnek a betegeknek az adatai, már úgy gondolom, hogy az életkor, a nem, a betegség kialakulásának a kezdete, milyen gyakran voltak relapszusaik, milyen az eredmény, az MRI eredményük, milyen terápiákat kaptak, és statisztikai elemzésekkel nagyon sok adat és nagyon sok felismerés történik ebből. Zárójelben jegyzem meg, hogy a regiszterekből derült ki például a dohányzás, hogy a dohányzás SM-re is rizikófaktor.
És a regiszterekből tudjuk, hogy melyek azok a betegségek, amik gyakoribbak esemben. Tehát, hogyha ezeket a csoportokat megnézzük, akkor nagy meglepetéseket egyébként nem fogok okozni, mert ezek azért a köztudatban is benne vannak. Tehát az életkor erődehagyásával kialakuló társbetegségek közül vezető a magas vérnyomás betegség, az úgynevezett anyagcserebetegségek, ezek közül a zsír-anyagcserezavarok, emelkedett koleszterinszint, a köszvényre hajlamosító húgysav szint emelkedés, a cukorbetegség, persze van fiatalkori cukorbetegség is. A szív- és érrendszeri betegségek, gerincbetegségek, izületi betegségek, csontritkulás és a daganatos betegségek. És mik az SM-mel idézőjelben szívesen társuló betegségek? Kiemelten nagy számban fordul elő a szorongás és a depresszió. Gondoljunk bele, egy fiatal ember, aki egészségesen éli az életét, így is tervezi, egyszer csak szembesül azzal, hogy szklerózis multiplexet diagnosztizálnak nála. Ez mindenkit érzelmileg megérint. Szorong, hogy mi lesz vele, elkeseredik, hogy miért pont őt érinti ez a betegség, és személyiségétől függően van képessége megküzdeni ezekkel a rossz érzésekkel. Van, akinek egyedül sikerül, van, akinek segítséget kell kérni hozzá, és bátorítok mindenkit, hogy kérjen segítséget hozzá, mert van. Nem túl magas az SM-betegekben a migrénes és epilepsziás betegek száma, de valamivel magasabb, mint az átlag népességben. És egyes autoimmunbetegségek is szívesen társulnak a teljesség igénye nélkül, például az asztma, a gyulladásos bélbetegség, vagy pajzsmirigybetegség. És nagyon erőteljesen szeretném felhívni a szűrővizsgálatoknak a fontosságára és szükségességére. Én azt gondolom, hogy a magyar háztartásokban ma már nem csak lázmérő van, hanem a legtöbben ott van a vérnyomásmérő is. Tessék használni. Tessék időnként mérni a vérnyomásukat, és hogyha 140/90 fölötti értékeket mérnek, akkor rendszeresen, és forduljanak orvoshoz vele. Tehát nem kell megvárni azt, hogy tünetet okozzon a magas vérnyomás betegség, vagy hogy alattomosan tönkretegye az érfalat. Érdemes rendszeresen laborvizsgálatra járni. Én azt gondolom, hogy az SM-betegek, mivel a legtöbbjük rendszeres terápiát kap, rendszeresen jár laborvizsgálatokra már ez miatt is. A tüdőszűrő. Eredetileg ugye a TBC elterjedtsége, a morbus hungaricus miatt került kötelezően bevezetésre, és sikerült is ezt a betegséget visszaszorítani, bár meg kell mondjam, hogy az utóbbi időben megint fordulnak elő TBC-s megbetegedések, mégis manapság inkább a daganatok szűrésére használjuk. El kell járni bőrgyógyászatra. Nagyon fontos a melanóma szűrés, a melanóma az egy nagyon agresszív bőrdaganat, de a kor előre haladtával kevéssé agresszív bőrdaganatok, az úgynevezett bazaliómák is kialakulhatnak, amit egy nagyon egyszerű kisműtéttel el lehet távolítani, és a továbbiakban nem okoz veszélyt. A nők járjanak mammográfiára, ményakrák szűrésre, a férfiak a prostatadaganat szűrésre. A vastagbélrák szűrésre szoktak kampányokat indítani székletvizsgálattal, illetve annak a pozitivitása esetén el kell menni tükrözésre, ami egy elég kellemetlen vizsgálat, de én azt gondolom, hogy egy vastagbéldaganat sokkal nagyobb kellemetlenséget okoz, veszélyt is. És akkor a terápiákról említettem, hogy a társbetegségek befolyásolhatják a relapszusok alkalmával adott szteroidlökés terápiát. Intézeti keretek között nem gondolnám, hogy van olyan magas vérnyomásbetegség, vagy olyan
cukorbetegség, ami ellenjavalná egy SM-betegnek a szteroidkezelését, hiszen hogyha borítja a vérnyomást vagy a cukorháztartást, akkor ott be lehet avatkozni. De a COVID-19 járvány alatt és óta egyre inkább alkalmazzuk a tablettás, otthon beszedhető szteroidkezelést. Nyilván olyan magas vérnyomás betegeknél engedjük az otthonit, meg cukorbetegeknél, akiknél stabil a társbetegség, de itt azért nagyon komoly a beteg felelőssége, hogy monitorozza otthon a vérnyomását és a vércukorszintjét. Fertőzéseket kell még kutatni, mielőtt, lapangó fertőzéseket kell még kutatni, mielőtt adunk szteroidot magas dózisban. Mi a helyzet a betegségmódosító terápiákkal kapcsolatban? A társbetegségeket már a betegségmódosító terápia indításakor figyelembe kell venni, hiszen például van olyan tabletta, amit bizonyos típusú szívritmuszavarban nem adhatunk. Vagy keresni kell esetleg rejtőzködő fertőzést, amit egy magas hatékonyságú terápia fellobbanthat. Meg szoktuk nézni magas hatékonyságú terápia esetén, hogy védette a beteg bárányhimlő vírus ellen, fertőzés ellen, tehát átesette, mert hogyha nem, akkor védőoltást kell kapnia a kezelés előtt. A társbetegségeket monitorozni kell a betegségmódosító terápia alatt is, hiszen vannak olyan gyógyszerek, amik a magas vérnyomás betegséget ronthatják, esetleg terápiamódosításra lehet szükség, illetve van olyan injekció, amellett az egyik ilyen egyébként ártalmatlan vírust, a JC vírusnak a meglétét, a titerét, ellenanyagtiterét monitorozni kell. A társbetegségek az SM lefolyását is befolyásolhatják. Már akár a diagnózist is. Tehát, hogyha valakinek volt egy alapbetegsége, és az mellett alakul ki az SM, akkor esetleg félremehet a gondolkodás kezdetben, és később születhet meg a diagnózis. És mint hallottunk korábban, törekedni kell a korai diagnózisra, mert igazolt, hogy a korai terápiák eredményesebbek. Hogyha van egy olyan társbetegsége valakinek, ami a központi idegrendszerben úgynevezett degeneratív folyamatot okoz, akkor az az SM által okozott degeneratív folyamattal együtt súlyosabb tüneteket okozhat. Aztán van olyan, vagy lehet olyan társbetegség, ami mellett óvatosabbak vagyunk a magasabb hatékonyságú terápiákra, több szűrővizsgálatra van szükség, tudjuk, hogy a vizsgálatok időigényesek, tehát ez miatt is húzódhat a terápiaváltás. A lázzal járó betegségekkel kapcsolatban azt gondolom, hogy nem fogok újat mondani, hiszen hogyha valaki SM-beteg lesz, már a kezdetben felszoktuk hívni a figyelmet arra, hogy a test hőmérsékletének az emelkedése, a láz rejtett tüneteket tud előhozni. Mik lehetnek ezek? Homályos látás, kettős látás, zsibbadás, gyengeség. A láz csillapításával, a testhőmérséklet hűtésével ezek a tünetek megszűnnek. Hogyha megszűnnek, akkor ez nem valódi rosszabbodás, nem valódi relapszus volt, megnyugodhatunk. Lázas betegségek viszont beindíthatnak olyan gyulladásos folyamatokat is, amelyek valódi relapszust tudnak okozni, gerjeszteni. Nagyon gyakori az alvászavar. Pár éve tudjuk, hogy a mély alvásnak a stádiumában történik az agynak a megtisztulása a napközben felhalmozott anyagcsere termékektől. Hogyha valakinek alvászavara van, akkor ez kevéssé történik meg, az amúgy is meglevő fáradékonyságot fokozhatja, illetve gondolkodási úgynevezett kognitív zavarokat okozhat.
Ugyanígy az is, hogyha valakinek van egy krónikus légzőszervi betegsége, ami miatt romlik az agynak, illetve az izmoknak az oxigenizációja, ez szintén fáradékonysághoz, az agy vonatkozásában pedig kognitív zavarhoz vezethet. De az SM is befolyásolhatja a társbetegségeket. Előfordul, hogy a szklerózis multiplex rontja a mozgást. A megváltozott járásminta vagy az ülő életmód gerincbetegséget, izületi betegségeket alakíthat ki. A csontritkuláshoz is hozzájárul a mozgásszegény életmód. Nyilván elhízásra is hajlamosíthat, ami pedig rizikófaktora az anyagcserebetegségeknek, a magas vérnyomás betegségnek. A vizelettartási, vizeletürítési zavaroknál, hogyha nem tud kiürülni a hólyag és panga vizelet, fertőzések alakulhatnak ki. És a szédülésről szeretnék még egy kicsivel többet beszélni. A szédülés nem csak az SM által okozott szédülés, hanem bármilyen szédülés jellemzően szorongást okoz. Gondoljanak bele, hogyha szédül az ember, akkor úgy elveszti a kontrollt saját teste fölött, bizonytalanná válik, esetleg kiszolgáltatottá válik, és ez egy óriási szorongást generál. Van, akinél ez a szorongás a szédülés szüntével sem csillapul, és ez ahhoz vezet, hogy folyamatosan ellenőrzi saját magát, monitorozza. Szédülök, nem szédülök? És hogyha valami tünetre rá koncentrálunk, akkor érdekes módon gerjeszteni is tudjuk azt. Fel tudjuk erősíteni ezt a panaszt. De én mindig azt szoktam mondani a betegeknek, hogyha egyik úton tudunk haladni, akkor visszafele is tudunk, tehát hogyha ezt tudjuk gerjeszteni, akkor megvan a képességünk arra, hogy csökkentsük. Tehát hogyha az értelmünkkel átgondoljuk, hogy igen, ez az a szédülés, amit már úgy sokszor átéltem, de hát ez nem veszélyes, csak nagyon kellemetlen. És hogy ez el fog múlni, ez szűnni fog. Hogy nem mondom, hogy a szédülés ettől a gondolkodástól megszűnik, de amit a szorongás felerősít, az a része, az biztos, hogy visszamegy, és sokkal kevésbé lesz kínzó. És akkor eljutottunk a gyógyításhoz, de én azt gondolom, hogy a megelőzésre kell nagyon koncentrálni, ahogy korábban már beszéltünk az egyik, azt hiszem, hogy a debreceni világnapon az életmódról tartottam előadást, tehát az úgynevezett egészséges életmóddal, a rizikófaktoroknak az elkerülésével meg tudunk előzni bizonyos krónikus betegségek kialakulását. A szűrővizsgálatokra még egyszer felhívnám a figyelmet, járjanak el szűrővizsgálatra, ne csak az SM betegek. A családtagok is, a barátok is, mindenki, én el szoktam járni, mert nagyon fontosak. Aztán van olyan krónikus betegség, amit nem tudunk megelőzni, kialakul, akkor gyógyszeres kezelésre lehet szükség. A társszakmákkal való konzultáció, együttműködés igényrevételére. Itt szeretném még elmondani azt, hogy mindjárt lejár az időm, de mindjárt végezek. Tehát, hogy a házi orvosok, a betegek is minden panasszal nyilván első körben a centrumban jelentkeznek, és ez természetes. A centrumnak lehetősége van arra, hogy ha nem az SM okozza a tünetet, akkor tovább küldje a betegeket más szakterületek orvosaihoz. És akkor ez az utolsó ábrám, amiben szeretném újra felhívni a figyelmet, amit szintén már ismernek, a test és lélek harmóniájára. Tehát, hogy a testi betegségek pszichés tüneteket okozhatnak. A pszichés tünetek fel tudják erősíteni a testi tüneteket, de hogyha sikeresen megküzdünk a pszichés tünetekkel, az stabilizálhatja a beteg állapotát, és lassíthatja a betegség előrehaladását. És
A következő képekkel csak kellemes egri városnézést szeretnék kívánni. Az egri főkertész az minden évben nagyon nagy hangsúlyt fektet a tulipánokra, úgyhogy jöjjenek kora tavasszal is, mert a Bazilika környékén, meg az Érsekkert közepén nagyon-nagyon különleges tulipánokat lehet minden évben látni. Az Érsekkert közepén van ez a szép szökőkút, a másik ábrán pedig a rendelőintézet előtti minaretet mutatom. Ez nem egy rakétakilövő állomás, hanem pár évvel ezelőtt rekonstruálták a minaretet, és ilyen érdekes módon állványozták fel. És ezek a képek is benne a városban készültek, az egyik a Lidl parkolójában, a másik pedig a Kistónál, ami itt van a szálloda mellett, az Érsekkertben. Oda is kellemes sétát kívánok, és jöjjenek máskor is Egerbe kirándulni. Köszönöm a figyelmet!